Debreceni Szakképzési Centrum Vegyipari Szakgimnáziuma városunk egyik meghatározó szakképző iskolája immár 1950 óta. Szeretettel várjuk a kémia és vegyészet iránt érdeklődő tanulókat, és bízunk benne, hogy számukra értékes szakképzést és nagyon élményekben gazdag esztendőket biztosítunk. Jelenleg vegyész ágazatban vegyész technikusokat képezünk 4+1-es rendszerben, ami azt jelenti, hogy a szakgimnázium első 4 évében érettségi vizsgához és gyógyszerkészítménygyártó szakmához jutnak tanítványaink. A ráadás 1 év alatt lesznek vegyésztechnikusok, de ha még mindig nem ment el a kedvük a vegyészettől, akkor ráépülésként műszeres analitikus, drog- és toxikológiai technikus és gyógyszeripari szaktechnikus végzettséget szerezhetnek. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy tanítványainknak jelentős része, több mint a fele, szakirányú, felsőfokú tanulmányokat folytat. Arra is nagyon büszkék vagyunk, hogy nevelőtestületünknek közel a fele egykori tanítványunk volt, miként a felvételt készítő kiváló kollégánk is. Normál képzéseink mellett szeretettel ajánljuk mindenki figyelmébe nyelvi képzéseinket. 2 olyan osztályunk is van, amelyik az angol-magyar és a német-magyar képtannyelvű képzés, ahol különös hangsúlyt fektetünk az idegen nyelvek tanulására. Ezek a képzések 6 esztendőig tartanak, aki ilyet választ, a végén gazdagabb lesz egy érettségi vizsgával, nyelvvizsga bizonyítvánnyal. Megfelelő előképzettséget kap arra, hogy a felsőoktatásba jelentkezzen, és nem is beszéltünk a legfontosabbról, a piacképes és keresett szakmáról. Sziasztok, Zsolt vagyok, és én is a DSC Vegyipari Szakgimnáziumában járom, vagy többi 900 társam is. Többségüket ismerem is, és pont ezért jó ide járni. Elmosódnak a határok az osztályok és évfolyamok között. A tanórákon persze mindannyian a saját osztályainkkal vagyunk, de szünetekben és délutánonként elmosódnak ezek a különbségek. Azon túl, hogy rendkívül sok olyan dolgot láthatunk a kémia kapcsán, amit máshol biztosan nem, gondoljunk itt a számos laborra vagy szakórákra. Ezen kívül remek rendezvényeken vehetünk részt, például a vecsírtaavatáson, a banyanapon, a döknapon, a gasztronapon, ott van még a tematikus hét, a hajparti, a vegyibál, a nyári táborok és természetesen a teveklub túrái. A szalagtűző és az utána lévő bulik is nagyot szoktak szólni, de az osztálykirándulások sem utolsók. Hogy miért jó ide járni? Mert egyszerűen jó, ennyi. Zsoltihoz hasonlóan én is ide járok el, hogy végzősként már csak pár hónapon töltetek itt, de lehetőségem van maradni az iskola technikus képzésein, ami nem rossz perspektíva. Nekem az idei év meghatározója a szalagavató és a nem soká megérkező érettségi. Tanáraink mindent megtettek az eddigi évek alatt, hogy minél jobb eredménnyel és nagyobb eséllyel vágjunk bele enne megmérettetésbe és az életbe. Közülük sokan szintén a falak között tanult, tudják, mi a dörgés. Segítőkészek, kedvesek, és nem csak a tananyag, hanem mi, diákok is számítunk. Képzésünk a környéken egyedülálló. Kémia óraszámunk nagyon magas, ami persze nem baj. Az elméleti órákon tanultakat a laboratóriumban alá is támasztjuk. Gyakorlati tudásunk így erős, nem egyetemen fogunk először labort látni. Ha ez nem is, de néha a röpdugák azért még okozhatnak hirtelen jött ijedelmet.